Sziasztok! A lelkitársaknak nézzük meg most, hogy ők hogyan állnak az ő kapcsolatukkal. Az én értelmezésemben a lelkitársak azok nem csak szerelmes párkapcsolatban tudnak egymásnak támaszt nyújtani, hanem bármilyen baráti kapcsolódásban. De meglátjuk, hogy ez milyen kapcsolódás lesz, úgyhogy kezdjünk is hozzá. Ez a lelkitárs, akik itt vannak, akinek az energiája itt van, ők hogyan állnak, vagy hogyan áll az ő kapcsolatuk. Erre kérdezzünk rá először, hogyan áll ennek a lelkitársnak a kapcsolata. 2 kérnék a férfit jelölő személy, és 2 a női személy részére, tehát a férfi részéről hogyan áll ez a kapcsolat. Hogyan éli meg ő ezt a kapcsolatot, és hogyan éli meg a nő, fél, akit itt most a női jelöl, és mindegy, hogy ő most ti cseréljétek meg, ha úgy gondoljátok. A férfit jelölő személy, tehát a férfi részéről kijött a ház és a szerencsétlenség, hát ő most úgy tűnik, hogy ő stabilan azt éli meg, hogy nem jól alakulnak a dolgai. Már egy ideje valahogy semmi nem működik az életében, olyan, minthogyha alapjaiban rázkódna az élete. Mint amikor földrengés van, úgy érzékelem, hogy így alapjaiban rázkódik a föld, nagyon az ő életében. Milyen plusz információt kaphatunk még a házra? És még egyet. És a szerencsétlenségre? A házra kijött az állandóság és a bosszúság. És ebből, amikor raktam ki, rögtön az jött ki, hogy ez egy olyan szituáció, amiben a férfit jelölő személy van, hogy ezen ő neki keresztül kell mennie, ez az ő élet feladatának a része, a tanulási folyamatának a része, és mondjuk meg az igazat, hogy ezt különösebben nem élvezi, sőt, szinte olyan, mintha állandóan replikálna az élettel, állandóan vitázna, hogy ezt nem ezt érdemli, nem ezt akarja, már megérdemelne egy kis jobbat, mert a szerencsétlenségre kijött az utazás, a féltékenység, a halál és a lelkész, és ez olyan, mint amikor ezzel a replikálással, ezzel a perlekedéssel, ezzel a vitatkozással, amivel ő a sorsa ellen, vagy a sorsával kapcsolatosan reklamál, akkor az őt egy nem túl jó állapotba viszi. Itt úgy mondanám, hogy így a lelkét, a szellemét, azt így meggyilkolja vele. Tehát, hogy a hitét, a pozitívba, a szép életbe vetett hitét ezzel a reklamálással még inkább ellehetetleníti. Úgyhogy így nem pozitív irányba mozdítja elő ezzel, hogy küzd a sorsa ellen, inkább akkor így mondom. A nőiként jelölt fél esetében ugye kijött a gondolat és a gyermek, ő valami új dolgokon agyal, ő valami megújuláson. De mindjárt megkérdezzük, hogy mit akar ő megújítani, milyen új gondolatai vannak. Először a gondolatra kérnék szépen.
És a gyermekre is kérek. A gondolatra kijött a katonatiszt és a betegség, a gyermekre a remény és az üzenet. Hát amin ő nagyon sokat gondolkodik, az a köztük lévő távolság, hogy miért alakult ez ki, illetve a gyermeknél a remény és az üzenettel az, hogy abban azon gondolkodik, hogy lehetne ezt úgy megújítani, hogy több legyen a kommunikáció, hogy pozitívabb legyen a kommunikáció. De azt látom, hogy itt a férfi fél ő nagyon negatív, a női fél ő pedig próbál egy pozitív energiát behozni ebbe a kapcsolatba. És így tulajdonképpen a kapcsolat jelenlegi állapotát ez a két fő energia jelöli. Tehát a férfi az a saját sorsfeladatával küzd, a nő pedig igyekszik pozitív módon befolyásolni a kapcsolat alakulását. És akkor megnézzük, hogy ők hogyan gondolkodnak egymásról, mit gondolnak el a másikról. Lássuk a férfi, hogy gondol a női lelkitársára. 2 lapot kérnék oda is. És a női fél, hogyan gondolkodik a férfi. A férfi részéről kijött az utazás és a látogatás. Hát ő nagyon szeretne találkozni a női párjával, illetve szereti a találkozásaikat, inkább így mondom, szereti, ha találkoznak, szereti vele együtt lenni, és talán tervezi is, de mindjárt megkérdezzük, hogy mit tudhatunk még bővebb információt az utazásról, ez mit akar. Igen. És a látogatásról. Az utazásra kijött a bíró és a ház. Valóban tervezi azt, hogy találkozzanak méghozzá valamilyen zárt helyen, tehát valamelyiküknek az otthonában, és a látogatásra pedig kijött a féltékenység, a hamisság és a katonatiszt, és ez, elfelejtettem, volt egy, ami jött ott menet közben, ahogy ezt kiraktam, na mindegy. Szóval van benne, ez igen, ez, hogy fel fog sülni. Ez a szó jött ott, amikor ezt a hamisságot kiraktam. Tehát, hogy van benne félelem a találkozással kapcsolatosan, nagyon szeretné, tervezi is azt, hogy találkozzanak, de valahogy ez jött ebből a 3 lapból, hogy sok benne a kétség, és amiatt, hogy fel fog sülni, ha találkoznak. Lehet, hogy amiatt, hogy nem megfelelően tudja kommunikálni a dolgait, vagy nem megfelelően tudja elmondani, amit szeretne, vagy esetleg az miatt fog felsülni, hogy nem jön össze ez a találkozás tulajdonképpen. Tehát bármelyik, mind a 2 is lehetséges, mind a 2 variáció jelentheti ez a fel fog sülni, ez, mert hogy mást nem kaptam, csak ezt a dolgot. És akkor a nő részéről kijött a betegség és a bosszúság, és ő betegre aggódja magát, emiatt a jelenlegi helyzet miatt, amit lát a férfivel kapcsolatosan. Talán az, hogy ezt a túlagyalást a férfi részéről, hogy itt is, ami kijött, hogy tervezi, hogy találkozzanak, de benne van a kétség, nem is kicsi kétség, hogy mi lesz akkor, ha felsül, meg mi történik. Tehát a nő emiatt aggodalmaskodik, hogy
hogyha a férfire gondol, és kérnék szépen plusz információt a betegségre. És a bosszúságra. A betegségre a levél és a gyermek jött, a bosszúságra a hűség és a gondolat. Nagyon-nagyon sokat gondolkodik ezen, hogy hogyan lehetne ezzel a férfival ezt a kapcsolatot tovább lendíteni, hogy hogyan lehetne megújítani, hogyan lehetne valamit másképp csinálni, jobban. Nem akarja elengedni ezt a kapcsolatot, hanem inkább azon gondolkodik, hogy hogyan újítsuk meg, és az előbb is ott az ő részéről pontosan ez a pozitív fordulat való gondolkodás jött ki, ugyanígy, mint most. De akkor megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Most majd kiderül, hogy milyen jellegű ez a kapcsolat. Mit éreznek ők egymás iránt. Mi az, amit a férfi a lélektársa iránt érez? Mit érez iránta? Kettőt kérek. És a nő mit érez a férfi lélektársa iránt? A férfi részéről kijött a gyermek és a váratlan öröm, és ő gyermeki örömmel örül ennek a kapcsolódásnak. Váratlanul találkoztak, egyikőjük sem számított rá, vagy legalábbis a férfit jelölő személy biztosan nem számított rá, de nagy boldogsággal tölti el, és még mindig rá tud csodálkozni újra és újra, hogy van ilyen kapcsolódás. Tényleg azt kérdezi, hogy van ilyen? Létezik ilyen kapcsolat, amikor így mennek a dolgok emberek között? Plusz információt kérnék a gyermekre. És a váratlan örömre is kérnék. A gyermekre kijött a szerencse és az ajándék, a váratlan örömre pedig az özvegy férfi és a szerencse. És mint ahogy mondtam, elég felkészületlenül érte ezt a férfit ez a találkozás, hiszen elég magányos volt korábban, és nagyon nagy szerencsének éli meg ezt a kapcsolatot. És itt az állandóság és ajándékkal, ez pedig azt mutatja számomra, illetve azt jelenti az én olvasatomban, hogy ez egyfajta égi ajándék. Talán azért, hogy kárpótolja, amit egyébként az élet más területén el kell, vagy meg kell tapasztalnia. Ugye az előbb is kijött az, hogy neki az a szituáció, ahogyan ő a mindennapjait éli, az élet feladatának a része, hogy azt megélje, és ott nagyon sok bosszúságot tapasztal, és talán itt ez a kapcsolat az, amelyik képes kompenzálni. Most az is jön, hogy meg tudja tartani a józan eszét abban a tébolydában, ahol ő érzi magát. Mindegy, hogy most ez a munkahelyére vonatkozik, vagy a bármilyen más körülményre. A lényeg az, hogy ő nem túl jó helyen éli meg az életét, és annak a kompenzálására érkezett ez a kapcsolat, és ezért van az, hogy ez a férfi azt kérdezi, hogy van ilyen? Hát van. Hát látod. És
a nő részéről kijött a levél és a veszteség, és ő érdekes mód annyira pozitív volt eddig, itt pedig azt érzem, hogy ő hiányolja a kommunikációt itt most az érzések szintjén, de mindjárt rákérdezek, hogy milyen kommunikációt, vagy mi ez a levél itt, vagy mi az, amit az érzéseinél még mi tudhatunk. És a veszteség? Kijött a levélre a szerelem és a szomorúság, a veszteségre a lelkész és a házasság. És itt azt gondolom, hogy ezek a lapok alapján mást képzel a nő, mint amit a férfi. Ezért nekem az a tipikus esetet mutatja, amikor a női fél, vagy akit a női jelölő szimbolizál, ő azt képzeli, hogy ez egy érzelmi alapon működő párkapcsolat. A másik fél viszont egyszerűen csak a kapcsolat pozitív élményét éli meg. Ő nem címkézte fel így ezt a kapcsolatot közöttük, hogy egy szerelmi kapcsolat, hogy ebből mi legyen, hogy legyen. Ez a férfi, ez csak így élvezi ezt a köztük lévő kapcsolatot. A nő viszont nem, mert nem tapasztalja meg az érzelmes kommunikációt, jókat beszélgetnek, de magáról az érzelmekről úgy tűnik, hogy nincsen beszéd, nincsen kommunikáció közöttük, sőt, lelki elköteleződés sem nagyon van, és ezt valahol érzi ez a nő, és akkor ezért jelent meg annyira a gondolatoknál is, meg a jelenlegi helyzetnél is, hogy egy új utat megnyitni, hogy más irányba haladjanak a dolgok, másképp kommunikálni. Tehát, hogy valamilyen, most ez jött, hogy mesterkedik abban, hogy kiugrassza a nyulat a bokorból, tehát, hogy megtudja, hogy a férfi, vagy a férfit rá eszméltesse arra, hogy mi van itt valójában a háttérben. Én nem vagyok benne biztos, hogyha ezt így viszi tovább, akkor a férfinál azt a célt érné el, amit ő szeretne. Nem gondolom, hogy a férfi itt most nyitott lenne egy szerelmi kapcsolódásra. Ezek alapján nem gondolom. Ő sokkal inkább egy kedves, jó barátot lát ebben az egészben, tényleg egy jó kapcsolatot, ami felszabadító, ami könnyed, amiben nincsen kötöttség, ami végre olyan szabad, olyan minden szabad őszintének lenni, szabad jól érezni magam, és nem akarnak lekötni, és pillanatnyilag ezt érzékelem, hogy ő ezt a szabadságot éli meg ebben a kapcsolatban, és hogyha a női fél elkezdene más irányba terelni, akkor lehet, hogy bezárna ez a férfi. Úgyhogy nagyon meg kellene gondolni, hogy milyen irányba haladnak majd a dolgok, de mindjárt megkérdezzük, hogy milyen irányba haladnak a dolgok. Mit lehet erről tudni, de ez alapján nekem most nagyon gyanús ez, hogy ennek a veszélyeit megvan. Tehát lássuk azt, hogy a következő 1-2 évben hogyan alakul ennek a lelkitársaknak, ennek a
lelkitársaknak a kapcsolata. A kettőt kérnénk szépen a férfi részéről. És még egyet. És kettőt a női részről. És még egyet. A férfinál kijött a katonatiszt és az ajándék. Elképzelhető, hogy ugye, mint mondtam, ott volt az, hogy szeretne találkozni vele. Lehetséges, hogy létrejön egy találkozás a távolság dacára, és valamilyen aprósággal is kedveskedik, de mindenképpen ez a találkozás lehetséges, mint ajándéknak a megélése is, tehát mint egy ajándék úgy élik meg, de kérek még plusz információt a katonatisztre, és az ajándékra. A katonatisztre kijött a házasság és az ellenség, és az ajándékra pedig a halál, a látogatás és a levél. Én nekem most ebből nagyon az jön, amit az előbb mondtam, hogy a női félnek a mesterkedése az negatívan befolyásolja majd ezt a kapcsolatot. Ugyanis a kapcsolatot jelöli itt a házasság magát, ezt a kapcsolatot is. Tele lesz ilyen bizonytalansággal, bizalmatlansággal, amit a külső körülményekre is lehet ráfogni, de saját maguknak, vagy a férfi saját magában is elbizonytalanodhat, és ő maga is csinálhat új dolgokat, hogy ezt a távolságot növeli. És itt a halál, a látogatás és a levéllapjával, az pedig olyan, minthogyha lemondaná, minthogyha valahogy írásos, tehát ilyen kommunikáció formájában lemondja ezt a találkozást. Nagyon sok esetben azt hiszem, ez lesz a kapcsolatnak a következménye. Függetlenül attól, hogy ez lehetett volna, vagy lehetne egy ajándék jellegű találkozás is, de itt sok esetben lemondás lesz. És a nő részéről kijött a szomorúság és a veszteség. Megkérdezzük, hogy mi miatt van ez a veszteség. Pontosan. És a szomorúságra is kérek. Jó. Veszteségre kijött az özvegyasszony, a hamisság és a szerencsétlenség. Azért, mert amit feltételeztem, hogy itt a női fél manipulálni akar. Itt a hamissággal a manipulációt érzékelem, és ez veszteségeket fog okozni. Ugye látjuk, hogy nagyon sok esetben ez a tervezett találkozás lemondásra kerül, és ez mondjuk persze, hogy szomorúsággal tölti el a női felet, viszont azért reménykedik is továbbra is. Tehát ez nagyon jó, hogy ez a női fél, ez ilyen kitartó, de hogyha most te hasonló helyzetben vagy, aki ezt a videót nézi, akkor az én meglátásom ebből a kapcsolatból ez az, hogy ez nem párkapcsolat, ez lelkitársi kapcsolat, és mint a legelején érdekesen, nem nagyon szoktam ezt így az elején kijelenteni, de most valamiért kellett,
És most a végén is azt tudom mondani, hogy ez nem biztos, hogy párkapcsolat lesz valaha is, még ha a nőt jelölő fél ezt is szeretné, én nem látom benne sok esélyt, hogy ez egy lélektársi kapcsolódás, akik azért jöttek össze, hogy valamilyen módon támogassák egymást, és lehet, hogy csak azzal, hogy beszélgetnek, és néhány dolgot mondjuk megvilágítanak a másik számára, a saját példájuknak, a saját életkörülményeiknek az elmesélése folytán, vagy pont ezáltal, hogy rájöjjön a női fél arra, hogy nem minden kapcsolódás párkapcsolat, és hogy van ilyen is. És én ezt látom benne. Hát nagyon remélem, hogy hasznosnak találjátok ezt, és köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy mit gondolsz róla, ha megosztod a videót is, és a 2025-ös évre vonatkozó jegyenkénti előrejelzés is elkészült, érdemes lehet megnézni, sok jó dolog van abban is. Köszönöm, és minden jót kívánok mindannyiótaknak, sziasztok!